Sziasztok, én Pixel vagyok, és itt van velem Balintovics. Sziasztok! És ez itt a Let's Play Minecraft Survival-nek a második része. Ugye szerintem most ott tartunk, hogy mi el akarunk menni bányászni, mert ugye konkrétan semmi cuccunk nincs még. Vegyék ki cuccokat a chestből. A vaskard az enyém, tiéd a kő. És gesztus. Arra kéne vinni kaját, mondjuk carrotot. Mondjuk viszünk egy ilyen 20 répát viszek, nem tudom, hogy ez elég lesz-e. Várj, este van. Várj, Szerintem meg öltem birkát. Ó, pont 6 vullom van. Zsír buli. Megnőjed a falusit. Ez mit csinál? Ó, 26 papírra ad egy emeraldot. Az rohadt jó. Az nagyon jó, gyerekek. Az nagyon jó. 26 papírért ad egy emeraldot. Várj, csak picit lealakítalak, nem picit hangos vagy. Nem mész ki. Mi? Itt maradsz. Nem mész ki, te villager. Itt maradsz. Oké, Zsír, itt vagyok. Ez tök jó ad. Mi? Akkor ezt tartsuk itt. 26 papír, az nem rossz. Azért az nem Többször rossz. is lehet vele kereskedni? Persze. Ó, várj, aludjunk, hát itt van nálam a 2 ágy. Az Ó, izénél mi volt a Kovácsnál? Hát egy vaskard, meg hát obsidian, meg egy iron ingot, meg pár kenyér. Jó, Ó, várj, számomra is van esetleg egy ágyikó. Van, neked is csináltam. Ó, köszönöm. Ide tegyük le. Hallod, figyelj, én ezt itt lebontom, mert ez itt engem zavar. Rendben. Segítek. És ez is felmegy, tehát szóval akkor még 2 videó volt ma, de viszont ez azért elég későn fog felmenni. Na gyere, aludjunk, tedd le az ágyadat. Ó. Tedd már le, mit baszakodsz? Jó, na. Pedó. Ez szülje. Na, gyerünk, aludjunk. Zsír. Na, reggel van. Jaj, de jó. Ó, basszus, várja, nem kezdtem időt mérni. A rohadt élet. Szerintem 2 percet teszek rá, mert kb. 2 percet játszunk, ok? Oké. Keresnünk kéne valami jó kis bányát. Gyere utánam. Oké, jövök. Egyébként látod ezt kérem? Persze. Jó. Egyébként Bálintovicsal már régen barátok vagyunk. Igen. És nagyon nehéz volt kitalálni, az ő neve Bálint, az enyém pedig Olivér. Igen. Várja, itt van cukinád. Hát a tiédet nem tudtak volna kitalálni, de tudom, az enyémet az igen. Hát a tiédet azért elég könnyű. Igen. És egyébként eredeti kell ahhoz, hogy ide feljöjjetek, szóval kommentbe egy Igen. Skype nevet kérünk szépen. Hoppá, Meg egy eredeti Minecraftot. Meg egy eredeti 1.7. Nem, te nem kéred, csak én kérem. Ohó, de jó, mind a 2 pókot megsebezte. 3. Na szóval úgy tudtok följönni, hogy egy eredeti Minecrafttal kell egy Mindjárt Skype. meghalok, segíts, mindjárt meghalok. De neked itt nem kell magyarázni, azért. De, miért ne? Az én is elmondhatom, mert tudom, mit akarsz, úgyhogy elmondom meg. Oké. Tehát kell egy Skype cím, egy 1.7.10-es eredeti Minecraft. Ennyi. Az tök mindegy, bármennyi lehet, éppen amíg. Hogyha a De gyereknek mondjuk... nem mindegy, mert hogyha te 1.7.2-esre vagy, akkor nem bír följönni 1.7.10-esre. Próbáltam. Tudom, de hát tök mindegy, hát akkor én is feljövök 1.7.2-vel mondjuk. Jó, Viszont tehát 1.7 alatt ne legyen, szóval, ja. Igen, 1.7 fölött nem lehet. Lehet 1.7 fölött, de 1.7 alatt ne legyen, tehát igen. Se egy pontot, se egy pontot. Igen. Magyarul.
De ilyen. Hát ez itt még azt a búzát szerintem, hogyha elvileg az búza, akkor azt learathatjuk majd. Mit? Ja, jó, meg a répa, meg a bó, sokkal jó van, mindegy. Na, akkor menjünk bányászni. Akkor most 2 részt veszünk föl, nem? Hát majd meglátjuk. Jó. Azért nem annyira biztos, csak szerintem 2-t. Egyébként zavart titeket, gondolom, hogy kupi van az inventorimban, mert engem mindig zavar, hogyha nézek valami más videóst. És mondjuk kupi van az inventorimban. Nekem tiszta. Az inventoriában. Össze-vissza hordok itt mindenféle szarságot. Mi van velem? És te vetted fel a 21. Bocsi. Hallod? Azért nincsen annyira sok életem, hogy te itt tölegessél. Egyébként game rule-t azt biztos, hogy nem kapcsoljuk be. Igen. Na, tudsz valahol esetleg egy jó bányát? Hát nem, még most... Ugye eddig nem kezdtem is el. voltál. Ó, viszont szamarak. Na, szamár nincs? Azaz Te itt lovak. megvan ló. Hát Lovacska. viszont bánya is, úgyhogy jók vagyunk. Na, Rögtön akkor vasacska. király. Na, zsír. Fakjent van? Ó, szín! Van színünk Hát is 5 van. darab fákjám van, úgyhogy ja. Ó, skeleton. Na várj, ezt megalom gyorsan. Hoppá. Itt lövöldöz. Hát ez eléggé rövid volt. Ennyi Ennyi volt a volt. bánya? Ennyi volt, egy ilyen homokcucc van. Ez a benne. baj mostanában a Minecraftban, hogy ugye tökre kevés a bánya. Tehát van bánya, csak maga a bányarendszer azért az elég gázos. Bár most múltkor, azt nem videóztuk, de Múltkor van játszottunk egy, egy survival-t, igen. és voltunk, 6 kanyon volt egymás ellen. Ja, a 6-os kanyon találtunk. 6-os kanyon találtunk. Lehet, hogy ez 1.7.10-es frissítés, és lehet, hogy ebben a világban is lesz. Hát azt még nem Reméljük. tudom. Hát jó A lenne. mikrofonon meg tudom, hogy ez egy szar, úgyhogy az ellen majd teszek valamit. Lehet, hogy Én is. teszek valami jó kis fülest. Nem, neked jó a mikrofonod, nagyon. Jó. Basszus kulcs, hú, de beszartam. Csak majd olyat kéne vennem, mert ugye vannak kis tesóim, és nagyon hangosak mindig, hogy valami hangszigetelőset, a külső zajokat A kizárja. Rage-esti azt kizárja. Tudom. De mondjuk azért annak meg maga a mikrofonja szar, tehát. Az szar, az a baj, igen. Ó, barát, nem, de most már nem kell barát. Na, hol vagy? Ja, látlak. Hát figyeljetek, itt most nem nagyon lesz bánya. Mi ez a FPS leugrálás? Igen, itt annyira nem nagyon lesz bánya. Malacok. Itt nem nagyon hiszem, hogy lenne. Egyébként, hogyha benyitnak a szüleim, akkor elnézést, csak szeretnek itt össze-vissza járkálni a házban, úgyhogy... Ja. Úgyhogy azért meg azt nem bírom, amikor így elkezdenek. Jaj, kicsikém, jaj. Itt van ilyen. Hol van nyírfaerdő? És egyébként Bálint is 12 éves. Igen. Ó, végre! Várjál, de az sem biztos, hogy jó lesz. Ó, viszont már... Á, ez Ez nagyon jónak nagy bánya. tűnik. Várjál, ezeket... Azt a- Viszont ott van lent egy azt a creepike. mindenit. Az nem baj. Azt majd elintézem. Szép régi szépen, nem tudok beszélni, elnézést. Én sem. Egyébként hagyjál. köszönöm a lassan 20 feliratkozót, már nagyon örülök neki, már 16 van. Amikor éppen Remélem készítünk. jöttök még. És egy ilyen, hát jó, tudom, hogy ez nagy dolog, de 1000-nél, vagy nem 1000-nél. Legyen az 100 inkább, jó? 100-nál. 100-nál vlog. Mit szóltok? Mit szóltok? És Örülünk egyébként a neki. kort azt még mindig, bocsánat, de hát nem tudok nagyobb lenni, magasabb. Majdnem megölt a creeper. Kort nem fogunk felfüggeszteni. Nem, mindegy, bárki jött. Akkor jó, szerintem is. De hát még nem fognak jelentkezni, mert még nem is lesz komment az elején a videónk. Sőt, egyébként nagyon-nagyon megkérném, hogy nem akarok ilyen lájkolós, de 2 lájkot kérek szépen erre a videóra. Remélem, hogy meg tudjátok adni. Hogyha 2 like meg lesz, akkor nem tudom, meg vagy valamit kitalálunk, vagy Nem, valami. semmi, hát annál előbb jön a következő rész. Akkor, ja, igen, annál előbb, ja.
Ja, az Amint jó. meglátom, hogy megvan a 2 like, rögtön rész. Már készítsük is. Készítjük. Ja. Your Vagy beszélőke is szó rossz. Ez értelmes volt. Your beszélőke is szó rossz. Viszont Ez is ennyi volt. tessék? Ez is ennyi volt. Szuper, viszont akkor mi visszamegyünk szép lassan. Hát még 2 vas van nálam. De ez nudli volt. Nálam van azért 14. Hát ez meg semmi. Azért még kéne kicsit bányásznunk. Azért az... Idő mennyi? Lehet, hogy majd még 9 perc körül járhatunk, mert Hát akkor már megvan. hát azért most egy 10... Ó, veszünk egy 15-öset, nem? Nem biztos, majd meglátjuk még. Én itt nézem közben mellettem, nem tudom. Egyébként örülök, hogy így megvan a 120 FPS, tehát ez kimondottan jó dolog, tehát ja. Ez nagyon jó dolog, hogy megvan ez a 120 FPS, sőt most 140. Zárát inkább meg sem mondom, mert eléggé brutális ára van a Gépemnek, ja. pixel Az a gépének. szar, hogy az alaplapom szar. Most Igen, fejben az nem a- tudom, hogy milyen alaplapom van, de hát jó, azt inkább hanyagoljuk. Nem is mondom el. Hallod, merről jöttünk? Azt hiszem erről? Nem. Így nem. Mindegy, úgyis hazatalálunk. Ha meg nem max, akkor azt nem veszük föl. Akkor azt majd videó kívül hazamegyünk. Fateful Texture Pack egyébként, amit használok 32x32. Ja, 64 Biztos, hogy innen jöttünk. Nekem is van, de én az már túl csicsás. Az már ilyen túl szép, az már nem pixeles egy kicsit se. Nem énes egy kicsit se. Hónapra forgó, hát ezt visszük. Ja igen, itt vannak a pacik, és akkor ja. Ott a falu. Húhú! Lábató. Most vetted észre? Aha, nem erre jöttünk előbb, messze mentünk. Több láttam. Hol vagy? Hol vagy? Itt vagyok, itt ölögetem a disznókat. Ja, nem látlak, ha mindegy. Diszókat. Ó, szerintem leszedem ezt a krumplit, meg ezeket a cuccokat. Egyébként, ahogy most belegondolok, ez ilyen 11... Hát, ha az a videó egy ilyen 11 körül fog felkerülni. Igen, ugyanis most este vesszük, 9 óra 5 percon. Ja. De mire föltölt pixel egy videót, tehát az kb. Egy 2,5 óra vagy 2 óra. Aha, azért az a baj, hogy tudod mi a baj? Azt majdnem leugráltam. Az, hogy sokkal erősebb is lehetne egyébként a netem, tehát lehetne akár egy fél óra egy videót feltölteni, vagy 15 perc is. Csak az a baj, hogy erről tehát úgy van megcsinálva, hogy a UPC ennek a helységnek, ez a maximum, Reklámoz. maximum net kivitele, ami nekem van. Tehát ez lehet itt ezen a környéken a legerősebb, tehát az a baj, hogy ennél erősebb nem is lehet. Elvileg, szóval ez a baj. Lenne ez a net még ennél 3-szor erősebb, olyan, hogy kb. Egyébként ne reklámozzunk. Mert? Mit Hát, reklámoztunk? UPC-t. Basz meg tényleg. Na jó, hogyha letiltja a YouTube, akkor én... Hallod, van kemencénk? Van hát 3 is. Hopp. Ez így zsúfolt. Na mindegy. Ó, van 49. Ugye ezt Egyébként nekünk is UPC-nk van. hát azért néha szar, mert van, hogy elmegy például. Ja. Jó, ne Milyen reklámozzunk. Na, tök mindegy. Letiltja, akkor letiltja, szóval nem tudunk beleszólni. Max kivágod. Vagy nem. Hops, ide még nem tettem. Zsíra buli. Na, gyere ide mellém. Na, figyeljetek, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, 2 like, ugye? És iratkozzatok fel, Ja. és 20 feliratkozónál lesz valamilyen új sorozat, vagy Survival Games, vagy... Esetleg valami Survival Games sorozatot Aha. tervezünk, vagy valami ilyesmit. Tervezünk. Na, meglátjuk. Igen.
Na, egyébként nagyon szépen köszönöm a figyelmet, már hogyha ezt a videót végignézted. Mondjuk még egyelőre nagyon kakik vagyunk, de hát egyre jobbak leszünk. És leszek. Ne tudszám már hátulról. Ó, látom magam. Ott a péniszem. Nem, csak vicceltem. Na mindegy. Akkor, hogyha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot. Itt volt velem Bálintovics. Itt volt velem Bálintovics. Sziasztok! Elek.